Kedves barátaim, Igor vagyok, és a bibliai igazságról lesz szó a mai részben, a törvényről. De engedjétek meg, hogy a legelején mondjak nektek egy érdekességet. Nem tudom, ki mennyire ismeri a garnéla rákot. Garnéla lák, mutatom is a képen itten, egy olyan vöröskés kis lény, akin páncél van, és ezt a páncér időnként, ezt a páncért leveti magáról. Arra az időre, amikor leveti a páncért, hát olyan vétlen lesz a tengeri mozgásokkal szemben, hát lemegy a tengerfenékre, felszed egy szem homokot, beteszi ide, a fején van egy nyílás, hogy jelen tudjon állni ezeknek a hullámoknak, nyomásoknak, hogy egyensúlyozni tudjon. Na most a tudósok rafináltak, megfogtak egy pár garnélalákot, betették egy akváriumba, de homok helyett a fenékre, akvárium fenekére tettek ilyen fém részecskéket. És ugye amikor levetették a garnélalákok a páncélt, lementek a akvárium fenekére, felszedték azokat a fém részecskéket, betették a koponyanyílásba, és utána bekapcsoltak egy elektromos mágnest a akvárium felé. És mi történt? A rákok fejjel lefele kezdtek úszni, szóval fordítva úsztak. De utána még rafináltabb voltak, és fogtak egy rendes garnélarákot a tengerből, betették az akváriumba, neki homok szemcse volt a fejébe, és rendesen úszott. És azok a garnélarákok úgy néztek arra az egy garnélarákra, hogy ez furcsa. Mi normálisan úszunk, és ő nem normálisan úszik. Hát lehet, hogy nem ezt gondolták, de mondjuk, hogy így lehetett. De ez van velünk emberekkel is. Sok keresztény, aki elhiszi a hazugságot, és utána észrevesz egy keresztényt, aki betartja az igazságot, az furcsája, és rámutat, hogy hú, hát ez bolond ember, ez nem úgy csinál, mint mi. Körülbelül hasonló dolog történik ezek a garnélarákokkal és velünk emberekkel. Hát ennyit akartam mondani. Még mielőtt elkezdeném mondani a lényeget, egy példázattal állok elő, és egy kérdéssel. Az a kérdésem, hogy hány ember, hányan tigüzöletek, amikor elmennek otthonról, bárhová, az utcára vásárolni, moziba, randira, mindegy, hány ember először benéz a tükörbe, hogy minden rendben van-e, és úgy megy el? Szerintem mindenki. Erre mindenki azt felelné, hogy igen, én is benézek a tükörbe, engedem a tükörbe magamat, hogy minden rendben van-e, és úgy megyek, főleg a nők, de a férfiak is. És most mutatok valamit. Ez a homlokomon van, ugye? Nem látom, mert nem néztem be a tükörbe. Szóval nem lehet látni, jobbat nem találtam ki. És kimegyek az utcára, próbom, járom az utcákat, bemegyek egy boltba, a közétbe, vagy bárhová, és az emberek néznek rám furcsán, hogy mi van ennek a homlokán. De én nem tudok róla, nem törődök vele. Megyek tovább. Még egyszer elhaladok egy nagy tükör előtt, és észreveszem, hogy mi van a homlokomon. Gyorsan veszek egy rongyot, egy vörös rongyot, ami Krisztus vérét szimbolizálja, letörlöm, és már minden rendben van. Mit akartam ezzel mondani? Csak annyit, hogy a lelki tükör az a Biblia. A Biblia
Bibliában olyan törvények vannak, amelyek felfedik nekünk, hogy bűnösök vagyunk. Ha nem olvasnánk ezt, nem tudnánk, hogy bűnösök vagyunk, úgy, ahogy Pál apostol mondja. Törvény által tudta meg, hogy bűnös. Ha nem lenne törvény, nem tudná, hogy bűnös. A törvény önmagában nem tudja meggyógyítani az embert, de rámutat a bűnre, amiben élünk, és mi tudjuk, hogy bűnösök vagyunk. Ahhoz, hogy lemossuk a bűnt magunkról, ahhoz én csak egy vörös rongyot használtam, de ehhez Krisztus vére kellett. Kiöntötte a vérét, mi értünk, és mi kegyelem alatt vagyunk. De az nem azt jelenti, hogy nem kell a törvényt betartani, mert kegyelem alatt vagyunk. A törvény jó, csak nem tud minket megmenteni. Mert a törvény által ismerjük fel, hogy bűnösök vagyunk, mert ott olvassuk, hogy bűnösök vagyunk. És vannak mégis olyan emberek, olyan keresztények, akik azt állítják, hogy a törvény nem ér, hogy Mózes törvénye nem kell nekünk. Nem akarom megnevezni, hát nem sok egyházban, egy olyan főmufti és a másik egy kicsit olyan farok mögöttük. Azt mondják, hogy a törvény már nem kell, de ha a törvény nem kéne már, nem lenne szükséges, akkor nem tudnánk, hogy bűnösök vagyunk. Akkor azt csinálnánk, amit akarnánk, és azt hinnénk, hogy nem vagyunk bűnösek, mert kegyelem alatt vagyunk. Hát összegezzük. A törvény által rájöttem, hogy bűnös vagyok, tehát a törvény jó, de nem tud minket megmenteni. Minket megmentett Krisztus vére, és a kegyelem mentett meg minket. De azt nem jelenti az, hogy törüljük a törvényt. A törvény jó. De most már a törvény által aláírt dolgokat nem úgy tartjuk be, hogy azért tartjuk be, hogy megmeneküljünk, vagy hogy üdvözöljünk, hanem azért tartjuk be, hogy ez a hitünknek a gyümölcse. Értitek? A törvény rámutat arra, ami rossz, ami bűnös bennem, én felismerem a törvény által, elfogadom Isten kegyelmét, Isten igazságát, és a tetteket már, vagy a törvénybe előírt dolgokat már úgy hajtom végre, hogy ezt nem azért teszem, hogy ezt megment engem, hanem azért, mert megváltoztatta Krisztus a szívemet, és ez a hitemnek a gyümölcse. De olvassuk el, hogy nem mondjátok, hogy ezt én mondom, nem én mondom. Idézett római levélből. Tudjuk pedig, hogy amit a törvény mond, az a törvény hatája alatt élőknek mondja, hogy elnémuljon minden száj, és az egész világ vétkessé legyen Isten előtt. Mert a törvény cselekedeteiből senki sem fog megigazulni előtte, hiszen a törvényből csak a bűn felismerése adódik. Szóval, barátaim, ismerőseim, testvéreim a Krisztusban, és most főleg a testvérekhez szólok. Aki azt mondja nekünk, mert gyakran találkozom azzal, főleg egy bizonyos egyháznak a tagjai, akik azt mondják, hogy a törvény az már nem ér, ezek törvényeskedők, ige alá akarják vonni újra magukat. Nem akarjuk ige alá vonni magunkat. Egyáltalán nem. De a törvény megmutatja nekünk a bűn. És a bűnt felismerjük a törvény által. És a kegyelem által üdvözölünk. Meg vagyunk mentve. Krisztus mentett meg minket. Képzeljétek el, van olyan egyház, nem is egy, azt mondja, Mózes törvénye már nem ér. Nem érdekel minket. De mózesi törvényekben az is benne van, amikor felment Mózes a hegyre, és odaadta Isten neki a 10 parancsolatot kőbevésve. A tévedés ne essen, hogy az emberek nem mondhassák azt, ha ezt Mózes írta, Isten egy saját ujjával írta bele a kövekbe. Saját ujjával. Nem Mózes írta, Isten saját ujjával. Szóval ez az ő akaratának a kifejezése.
abban benne van ugye, ne paráználkodj, ne lopjál, meg hasonló, ne őj, tisztelt anyádat meg apádat, ne kívánt másik, másét. És valaki azt mondja, Mózes törvénye már nem él, ez Mózes törvénye. Tehát kérem én, most már lehet lopni, lehet paráználkodni, lehet megkívánni a másét, nem kell tisztelni a szülőinket. Gondolkozunk el ezen. Nem Mózes írt ezeket, Isten véste bele a kőbe saját ujjával. Szóval Mózes csak elvitte onnan a köveket. És megmutatta a népnek. És ez a 10 parancsolat az elejétől kezdve volt érvényes. Az elej még nem létezett, zsidók még nem léteztek, nem értek, de már az elejétől kezdve ezt úgy betartották, tisztelték ezeket a parancsolatokat. És hogy honnan tudom? Hát, olvassuk el ezt is. Idézett első Mózes könyvéből. Hiszen ha jól cselekszel, emelt fővel járhat, ha pedig nem jól cselekszel, a bűn az ajtó előtt leselkedik, és rágyvágyódik, de te uralkodjál rajta. Szóval ezeket a szavakat azt mondta Isten Káinnak, amikor megölte a testvérét, és ez sokkal azelőtt volt, még mielőtt Isten leírta volna kőtáblákra a törvényt, és odaadta Mózesnek. Szóval az még régen volt, és már akkor, a gyilkosság már akkor bűn volt, és azt írja a 10 parancsolat, ne ő. Szóval már akkor bűn volt. Még mondok egy másik példát. Azt mondta Józsefnek, hogy ne paráználkodj Putifár feleségével. Szóval a paráznásság már akkor bűn volt, és ez is sokkal előbb volt, mint amikor Mózes volt, Mózes élt. Szóval a törvény mindig érvényben volt, az elejétől kezdve, ha bár nem volt leírva a kődeszkákon akkor még. Mondok egy másik példát, ami megtörtént nekem. Mentem az autópályára, és hát nem sokat gondolkoztam, azon a részen 110 km volt a sebességkorlátozás, elhajtottam, rátapostam a gázra, és bizony 130-al mentem, és akkor láttam a rendőr, megelőzött és mutatta, hogy álljak félre, félreálltam, és akkor azt mondja, hát tudom-e, mit csináltam, mondom, hát igen, tudom, bevallottam, persze, hogy tudom, hogy mit csináltam. El voltam gondolkodva, és akkor rátapostam a gázra, és mentem. Szóval megsértettem a törvényt, de ezúttal az állami törvény, de ez is törvény, ugye? De talán látta rajtam a rendőr, hogy megbánta, vagy minem nem értettem, de elengedett engem. Azt mondja, jó van, most elfelejtem, menjen el, de máskor ne csinálja ezt. Mi volt ez? Ez a rendőr kegyelme volt, hogy elengedett engem, nem büntetett meg. Ez kegyelem volt. És mit csináltam én? Talán rátapostam rögtön a gázra, és mentem, hú, kegyelem alatt vagyok, már nem érdekel engem, már mehetek 150-nel is. Nem. Jól megnéztem a visszapillantó tükröt, bekapcsoltam az irányjelzőt, szépen lassan kimentem, és betartottam a segességet. Tehát betartottam a törvényt. Azáltal, hogy ő kegyelmet adott nekem a rendőr, nem azt jelentette, hogy most már megsérthetem a törvényt, mondta fordítottját. Szóval így működik ez, testvéreim. És ha már példákban vagyunk, akkor még egy példát mondok. Ez konkrétan egy üzletközpontban történt, amikor találkoztam az egyik Jehova testvéremmel, hasonlókorú testvéremmel, fiatalkori testvéremmel, aki most már lelkész a Jehováknál, és péntek volt, naplemente előtt, és nagyon siettem, átdobtunk egy pár szót, és akkor mondtam, sietek haza, mert mindjárt leszáll a nap, és akkor ő persze megjegyezte, hát igen, tudom, a 4. parancsolat, a törvény, a parancsolatok, de hát az már nekünk nem ér a törvény. És akkor én ránéztem, megkérdeztem, akkor mi ér nálatok? Azt mondta, úgy kell élni,
hogy ne ártsunk másoknak, se magunknak, hogy jót tegyünk az embereknek. Akkor én mosolyogtam rá, neki egy nagyon szép felesége volt, 10 évvel fiatalabb, megfogtam a feleségének a kezét, és akkor mondtam, jó van barátom, testvérem, akkor mi most elmegyünk kb. Egy órára, és visszajövök majd vele. És mit akarsz vele? Mondom, hát szeretkezni egy picit, nekem ez hiányzik, nincs feleségem. Hát ez nem szabad, azt mondom, ez nem szabad, ez tilos. Most mondtad, hogy már nem ér a 10 parancsolat. A 10 parancsolata benne van, hogy azt mondtad, ez mózesi törvény, 10 parancsolatban benne van, ne paráznak, ez már nem ér. És én azt mondtam, hogy ami jót tegyünk azok a másoknak, hogy ne tegyünk rosszak másoknak, és jót tegyünk magunknak is. Én jót teszek magamnak, és neki se lesz rossz. Ezt garantálom. Mondom, egy óra múlva visszajövünk. Hát ez rosszul magyarázott meg. Szóval barátaim, testvéreim, így próbálják ők megmagyarázni az egészet, és így magyaráznak sok más dolgot. És még hozzátettem neki, vagy hozzáfűztem Pál apostol szavait, hogy a szeretet a törvény betöltése. Egy kicsit csalapinta voltam, mert úgy magyaráztam most, mint ahogy a Jehovák magyarázzák, hogy magyaráznak bizonyos szentírás részeket, kiragadják a részét a szentírásnak, vagy az igazságnak, és ezt felhasználják teljesen másra. Most én is azt tettem bele, és azt mondtam, azt mondta az Úr, hogy a szeretet a törvény betöltése. Én pedig meg betölteni a törvényt, meg szeretkezni a feleségeddel. És ő nevetett, talán megértette, mit akartam neki mondani, és akkor elbúcsúztunk. Szóval, barátaim, testvéreim, ismerőseim, ne hallgassatok azokra, akik azt mondják, hogy már nem ér az, nem ér amaz. Igen, vannak dolgok, amik nem érnek. Az az áldozati törvény. Az már nem ér, ugye? Abban benne van a szóban áldozati törvény. Az már nem ér, de a 10 parancsolat, az ilyen törvények, amelyek megmondják, hogy mi tehetünk, mit nem ehetünk meg, mit ne csináljunk, mit csináljunk, ezek nem áldozati törvények. Ezek a szeretet törvényei. Mint a szeretet törvényei. És ezzel megmutatjuk, hogy szeretjük Istent, ha betartjuk ezeket a törvényeket. És ha nem tartjuk be őket, akkor bennünk bizony nincs szeretet, és hazugok vagyunk. Hazudunk, szó szerint azt mondja az írás. Szóval ennyit akartam mondani. Remélem érthető volt azok számára, akik ezt megértik, akik fanatikusan tartják magukat az igazsághoz, mint azok a kis tengeri lények, amelyek betették a fém darabkát a koponyájukba, és fejjel felfelé úsztak, nézve azt, aki rendesen úszott. Ők is csodálkoztak, ők így fognak csodálkozni azokon, akik betartják rendesen az igazságot. Idézett római levélből. A szeretet nem tesz rosszat a fele barátnak, a szeretet tehát a törvény betöltése. Szóval barátaim, összegezzük egy picit. Mi nem állítjuk vissza a törvényt, de a törvény által felismerjük, hogy bűnösök vagyunk. Törvény megmutatja nekünk a bűneinket, mert ha nem lenne törvény, nem lennünk bűnösek. Akkor azt csinálnánk, amit akarnánk, elég körülnézni a világba, ezt állítják a világi emberek, és ezt állítják sajnos, sok keresztény is, és úgy is él. Ugye én gyakran azzal találkozom sok helyen, hogy amikor el kellek beszélni arról, hogy hát tisztelt anyádat, meg apádat, azt megértik, vagy arról elkezdek beszélni, hogy nem szabad lopni, no még ezt is megértik. De ha már a paráznasággal elkezdtek beszélni, és azt mondom, akinek nincs felesége, és nincs férje, és együtt élnek, szerződés nélkül, és szexuális kapcsolatot létesítenek, paráznasságot kövesnek el. Tehát vétkeznek Isten törvénye ellen. Erre már idegesek szoktak lenni az emberek, és már nem tetszik nekik. Mert nem akarják elfogadni ezeket a dolgokat. Igenis, a szerződés nagyon fontos. Ugyanolyan szerződés az, amikor elhiszünk Istennek, vagy elhiszünk Istenben, elhiszünk az ő igazságát, megkeresztelkedünk az ő nevében, alámerítkezünk a vízbe, felkelünk a vízi sírból, és más emberek vagyunk, újra születünk. Ez is egy szerződés. Az aláírás helyett lemerítkeztünk mindenki előtt, mindenki látta, hogy ezt tettük,
és szerződést kötöttünk Jézussal, Istennel. És miért gondoljuk azt, hogy a házasság az fölösleges dolog? Szóval a paráznasság, az is a törvényben van belefoglalva. Egyesek szerintem nem kell betartani ezeket, de az Isten rögtön az első ajándéka, Isten első ajándéka volt a házasság a paradicsomba. A házasság szent dolog, és nagyon fontos dolog, és nagyon komoly dolog. És ahhoz, hogy két ember összekeljen, vagy egybekeljen, egy szerződés szükséges. Egy szerződés, amely házasságban nyilvánul meg. Most valaki azt mondja, hát én olyan hitű vagyok, olyan hitű, nekem ott kell a templomba, nekem itt kell, bocsánat, nekem itt kell a gyülekezetbe elvenni, vagy összeházasodni. Ez nem igaz, ez mindegy. Akárhol azt mondjuk, hogy igen, elfogadom egy feleségül, vagy igen, elfogadom egy férjül, akárhol legyen, legyen az a tanácsnál, vagy bárhol a hajón, a kapitány, amikor össze, mindenhol Isten előtt mondjuk az esküt. Szóval mindegyik ilyen eskü érvényes Isten előtt, és ő elfogadja. És ha ezt nem tartjuk be, és házasságtörést követünk el, akkor megszegtük az esküt, és akkor hát rajtuk csap végül az ostor. Nem azért, hogy az Isten büntet, de önmagunkat büntetjük, mert a bűn maga után vonja a büntetést. Szóval barátaim, ismerőseim, testvéreim, ne hallgassunk azokra, akik azt mondják, hogy törvényeskedők vattok, hogy törvény szeretők, és megint alá vonjátok magatokat. Ez nem igaz. Ez hazugság. Jobban ezt már bebizonyítani nem lehet, ahogy bebizonyítottam és megmutattam. Mindegyik apostol, Krisztustól kezdve, mindegyik apostol és tanítvány betartotta Isten törvényét úgy, ahogy volt. Szóval, amikor már létrejött Ábrahám után a zsidó nép, és felmentek arra a hegyre, és odaadta a kődeszkákat, csak összegezte azt, amit már régen betartottak az emberek. Csak összeírta. És ez ugyanúgy érvényes lesz egészen, amíg a föld, ami az ég, sőt, még ezek után is érvényes lesz. Hogy honnan tudom? Hát ezt is elolvassuk. Aki azt mondja, hogy ismeri őt, de nem tartja meg a parancsolatait, az hazug, és abban nincs meg az igazság. Idézett római levélből. Ugye, hogy mit mond itt az apostol? Aki az ő parancsolatait nem tartja be, abban nincs igazság. És hazug ember. Szóval barátaim, testvéreim, ismerőseim, a törvény nem törölte el senki, senki nem is fog eltörülni, addig, amíg a föld lesz. Sőt, azután is be fogjuk tartani, mert kell, hogy legyen egy rend, nem lehet vadon élni, csak úgy. Minden társadalomban benne van egy rend. Úgy, ahogy a forgalomban ott vannak az út oldalán a táblák, itt stop, itt meg kell állni, itt elsőbséget kell adni, itt lassan kell menni, lassíts, 50-esen menj, ne gyorsabban, stb. A törvény ugyanúgy mutatja nekünk az alapelveket, mit kell betartani. És amikor feltámadunk, és üdvözlünk, és felmegyünk oda a mennyek országába, ott is kell, hogy legyen bizonyos rend. És utána az új földön, amikor az Isten újra teremti a földet, ugye ott is kell legyen valami rend, mert mi fizikai lények leszünk. Fizikai lények, akik be kell, hogy tartsanak bizonyos dolgokat, hogy másokat ne sértsünk, vagy ne irítáljunk más embereket. Ugye mi által lett a Luciferből Sátán, hogy megszegte Isten törvényeit, ellenszegült, ugye azt jelenti, hogy a Sátán ellenszegülő,
ellenszegült Isten törvényének. Azáltal, hogy lázadni kezdett Isten ellen. De ha nem lenne törvény, nem lenne semmilyen útmutató, valami iránytábla, iránymutató, akkor Sátán nem lenne bűnös. Ez ugyanúgy érvényes most a Földön, és ugyanúgy érvényes lesz majd az üdvösség után. Szóval, visszatérve a garnéra rákokba. Ha leveti a páncért, amikor mi levetjük régi életünket, és a keresztség által újjászületünk, úgy a garnéra rák beteszi azt a bizonyos homokszemet, hogy egyensúlyozni tudjon a hullámok ellen, meg úgy, ugyanúgy mink, betesszük a fejünkbe Isten igazságát, hogy mi is egyensúlyozni tudjunk a földi létünkbe, sőt, még azután is. Tudjuk, hol a helyünk, tudjuk, mit kell csinálni, mit nem szabad csinálni. És amikor a garnéralákat betették a homokszem helyett azt a fénydarabocskát, akkor fejjel lefele úsztak. És amikor odajött egy normális garnéralák, aki a homokszemcsét, szemecskét rakta a fejébe, ő rendesen úszott. Azok, akik fordítva úsztak, úgy látták, hogy valami baj van vele, ő nem normális, mert ő másképp úszik, mint mi. Ugyanolyanok vagyunk mink is, amikor betesszünk rossz dolgot a fejünkbe, hamis evangéliumot, de ha jó evangéliumot betesszünk, hamis evangéliumot az a fémrészecske szimbolizálja, a jó evangéliumot az a homok szemecske, szóval ha betesszük a igaz evangéliumot, vagy az eredeti evangéliumot, vagy Isten igazságát, akkor hiába mindenki fordítva úszik, mi úszunk, jól úszunk. Lenézzük a többieket, mit beszélnek, mit mondanak, mert sajnos a többség hatással van ránk. Gyakran ezt látom, hogy elkezdenek az emberek gondolkozni, hát, és ha azoknak van igazuk, nem gondolkoznak azon, hogy mit ír a Biblia, mit ír Isten igazsága, de elkezdenek furfangoskodni, elkezdenek olyan igéket keresni, hogy ige részeket, amelyek teljesen másról írnak, de ők abban látják azt, hogy nekik van igazuk. Szóval remélem, hogy elég érthetően beszéltem. Tudom, hogy nem vagyok egy született tehetség, tudom, hogy nem vagyok egy lelkész, tudom, hogy nem tudom olyan jól kifejezni magamat, ahogy kéne, de ha néztétek egy pár videómat, akkor azt is tudjátok, hogy azt szoktam mondani, mint amikor Jézus azt mondta, ha ti nem fogtok beszélni, akkor a kövek is megszólalnak, és én mindig azt mondom, én vagyok az a kő, aki megszólalt, mert sok mindenki csendben van, és nem akar beszélni. És helyettesítem most azokat, akiknek kéne beszélni, nem beszélnek. Legalábbis addig fogom helyettesíteni őket, és addig fogom hirdetni az igazságot, amíg nem fogom azt látni, hogy elegen vannak, akik már hirdetik az igazságot, és elegen, ha elegen hirdetik, akkor sokan elfigyelnek az igazságot, és akkor követik. Tudom, hogy mindenkihez nem jutott az igazság, vagy ha el is jut, nem fogadja el. Szóval bocsássatok meg ezt nekem, hogy rosszul fejezem ki magam, de mondom, nem vagyok egy született tehetség, se a külsőm se olyan, a beszédem se olyan. Nem készültem valamikor erre, hogy videókat fogok készíteni, igazságot hirdetni. Ha már, akkor inkább a szavak embere vagyok, amikor le kell írni, de amikor beszélni kell így kamera előtt, ez kicsit nehezkésen megy. Szóval bocsássátok ezt meg nekem. Remélem, érthetően beszéltem. Most én már abbahagynám az egészet, nem az egészet videókészített, de ezt a részt abbahagynám a törvényről. Remélem, megértette az, aki meg akarta érteni, aki nem akarta megérteni, ezután sem fogja megérteni. És már is a következő részre készülünk, következő rész címe, hát még nem tudom pontos címét, de arról lesz szó, hogy Isten vagy Jézus van Isten, vagy nem? Mit mond erről a Biblia? Mert vannak egyházak, ugye, ahol azt mondják, hogy Jézus csak egy teremtett lény.
a Biblia világosan beszél. Jézus istenségéről beszél a Biblia. Szóval a következő rész Jézus istenségéről lesz. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Sziasztok, barátaim, testvéreim! Kövessétek az igazságot, ismerjétek meg az igazságot, és az igazság fel fog szabadítani titeket. Sziasztok! De hiszen a törvény büntetést eredményez. Ahol azonban nincs törvény, ott törvényszegés sincs.